A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép jó estét kívánok, köszöntöm kulturális magazinunk a Paletta nézőit december 27-én, kedden, 17 óra 20 perckor. Mai adásunkban könyv- és folyóirat bemutatóval, képzőművészeti kiállításokkal, illetve a hagyományos új szövetség maratonról készült beszámolóval várom Önöket. Tartsanak velünk! Bemutatták Bakonyi István új kötetét, a mozaikok a honi irodalom jeles képviselőinek munkáit veszi górcső alá, a József Attila díjas irodalomtörténész. Jöjjön el újra most közé, a havihegy csodája. Ne vár korunk a május távoli havája. Most ebben a félelemben rácsozunk idei márciusban, hozd el nekünk a gyógyulást. A Csóri Sándor Társaság elnöke, a József Attila díjas irodalomtörténész Bakonyi István nem pihen. Szerdán este az irodalombarátok a Szent István Művelődési Házban Jakubek Tiborné moderálása mellett újra szembesülhettek egyedi világlátásával új könyvének bemutatóján. A Mozaikok című kötet egyfajta összegzése az elmúlt időszak tanulmányainak és recenzióinak. A Mozaikok cím onnan jött, és a feleségemmel általában meg szoktam beszélni a címadást, mert ő jobb címadó, mint én vagyok, hogy hát mégis ugye mozaikra az is jellemző, hogy a sok apró részedből összeállva minden nagy egész. Ez tulajdonképpen célom is volt, hogy a elmúlt évek terméséből vágott írások egyfajta összhangot, vagy összképet mutassanak arról, amit végeztem az elmúlt esztendőkben, és hát azt gondolom, hogy az is kiderül belőlük, hogy milyen irodalmi irányokat kedvelek elsősorban, de ezek sok irányok, tehát inkább azt mondom, hogy szeretnék nyitott lenni a különböző irányzatokkal szemben, és mindig azt tartom fontosnak, ami a művekben jelentkezik. Ezek az írások a elmúlt években jelentem meg különböző folyóiratokban, és ezeket gyűjtöttem össze. Remélem, hogy ez a mozaikokból álló egész ez tényleg megjelenik a kötetben. Nekem gyújtotta meg anyám. A kötetet Jankó Laura, a sokra hivatott új magyar költő nemzedék József Attila díjas képviselője ajánlotta az olvasók figyelmébe. Mélyreható gondolataival egyként megerősítést nyújtott az alkotó embernek és olvasóinak egyaránt. Nagyon szeretem Istvánnak a stílusát, úgyhogy ebből adódóan a könyvét is szeretem. Szerintem nagyon korszerű az, ahogyan, és olvasóbarát az, ahogyan egy-egy művet István bemutat. Röviden, lényeglátóan, sajnos ma már nagyon tartalom vesztett az érték kifejezés, de mégiscsak hinnünk kell, hogy az érték az megállja a helyét, hogyha hiszünk benne, tehát hogy szolgáltatja számunkra az érték azt, amit tulajdonítunk neki, tehát hogy értékközpontú az ő szemlélete, az ő mérlege, és ezt nagyon nagy erénynek tartom ma. Úgy ír irodalomtörténetet István, hogy az tekintettel van arra, hogy ne csak egy ismeretet, hanem egy szemléletet, egy érzelmi azonosulás lehetőséget kínáljon fel az olvasónak.
A kötetben Serfőző Simontól Péntek Imrén át megismerkedhetünk el Simon László és Tamás Menyhért írásaival épp úgy, mint ahogy teret kapott Tornyai Gábor plébános lírája, illetve sok más ismert székesfehérvári és határon túli irodalmár munkája. Legyen már mindenre gondja az énnek, idén is megrendezte hagyományos évvégi kiállítását a Kisfaludi Művészkör. A tárlaton 11 művész alkotásait tekintette meg a közönség. Az esztendő vége felé közeledve immáron 13. alkalommal idén is megrendezte hagyományos bemutatkozó kiállítását a Kisfaludi Művészkör, amely a Herman László Zeneművészeti Szakgimnázium tehetséges fiataljainak mini koncertjével vette kezdetét. A képzőművészet barátait 10 alkotó művei, akvarellek, olajfestmények, grafikák, fafaragások és festett bútorok várták a Kisfaludi Közösségi Házban. A tárlatot Horváth Miklós Csaba önkormányzati képviselő ajánlotta a közönség figyelmébe. 2008-ban alakult itt a művészklub, Hagferner Feri vezetésével, és tulajdonképpen én azért vagyok különösen büszke, mint törekedő képviselő a kisfaludiakra, mert annyira önállóak, hogy önálló városrészként is megállják a helyüket, és sok mindennel foglalkoznak. Többek között 11 tagú ugye ez a művészklub, és hogyha körülnézünk itt a kiállításon, akkor látjuk, hogy különféle stílusokban és különféle művészeti ágokban próbálják kamatoztatni a tudásukat, és most a nagy közönség elé hozták. Hát ugye 15. év, és hát lehet látni azért, hogy hol kezdtek és hova jutottak, és én azt csodálom bennük, hogy ők szintiszta amatőrök, és az, hogy olyan kitartás van bennük, és olyan fejlődési vágy, hogy valóban évente van, amikor kétszer is kiállítanak, és hát büszkék rá, hogy milyen eredményeket értek rá, és valóban én is nagyon büszke vagyok arra, hogy itt ilyen művészklub működik. Benkő Igaz Krisztina, a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központ szakmai vezetője köszöntőjében örömének adott hangot, hogy a kisfaludiak közössége számára bizonyosan megerősítés jelent, hogy a kezdeti szánypróbálgatások után alkotásaikkal immár igazi művészeti élményt nyújthatnak. Ezt a csapatot már a megalakulása óta ismerem, most már több mint 10 éve, hiszen amikor még Szünderné Havasi Erzsébet alapításával itt létrejött a Kisfaludi Művészkör, akkor én is a támogatója voltam hátulról még az Öreghegyi Közösségi Házból. Mindig örömmel jövök ide, és mindig örömmel látom azt, hogy évről évre újabb alkotások és gyönyörű alkotások születnek a Kisfaludi Művészkörben, amit már lassan nem is lehet amatőrnek nevezni, hiszen a kiállításon látható képek és alkotások igazán kiemelkedő minőséget képviselnek. Hackenfeller Ferenc, az alkotók vezetője büszke arra, hogy 2008-as megalakulásuk óta változatlan hittel dolgoznak. A művészkör folyamatos megújulásának záloga, hogy tagjai eleget tesznek a kor kihívásainak, és önmaguk képzésével, egymás segítésével évről évre tetten érhető, egyre magasabb színvonalon alkotnak. Amikor elkezdtük, mint akvarell szakkör, bizony-bizony, ceruza meg ecset tartási problémák voltak, meg színkezelés, és akkor ebből szépen lassan az évek folyamán sikerült kiverekedni magunkat. Ami információt be lehetett szerezni a festészetről, azt megszereztük innen. Honnan, hála Istennek, most már az internet is nyitva áll, rengeteg példa volt előttünk, meg egymástól tanultunk, egymás hibáiból. Ez a kis csapat, ez mindig úgy van, hogy elhozzuk a képeket, megmutatjuk egymásnak, és őszintén megmondjuk a véleményünket róla, mit csináltam volna másképp, te mit csináltál volna másképp, és igyekszünk megfogadni egymás jó tanácsait, amennyiben sikerül, mert persze az embernek van egy egyénisége, egy egója, egy kialakult világszemlélete, és az a jó, hogy nem egymást másoljuk,
hanem mindenkinek megvan a maga. Kialakult most már a maga stílusa, felismerhető, hogy kifestette a képet. A művészkör különböző generációinak gyűjteményes tárlatán ismét bebizonyosodott a tehetség, mindenkor utat tör magának, stílusirányzatoktól függetlenül kiváló munkákban gyönyörködhetett a szépszámú látogató. A kiállítást december 4-ig tekinthetik meg az érdeklődők. Ebben az esztendőben is megrendezték az Új Szövetség maratont a Vörösmarty Színházban. A 4 evangéliumból gondosan összeválogatott szövegrészek olvasásával Jézus életét idézték meg a jelentkezők. Fellobbant az első gyertya lángja a Vörösmarty Színházban is, amelyet idén Varga Tamás országgyűlési képviselő, Szikora János a teátrum igazgatója és a Történelmi Egyházak képviselői, Spány Antal megyés püspök, Berze János református lelkész és Bence András evangélikus püspök helyettes közösen gyújtottak meg, majd a hagyományokhoz hűen immáron 10. alkalommal vállalkoztak arra a fehérváriak, hogy egymást követve a színpadon megidézzék a 4 evangélium történeteit az Új Szövetség maraton keretében. Kiáltó hangja szólt a pusztában, készítsétek az Úr útját, tegyétek egyenessé ösvényeit. Maga János tevesző ruhát, és dereka körül bőrömet viselt, tápláléka pedig sáska és erdei méz volt. Akkor kiment hozzá Jeruzsálem, egész Júdea és a Jordán egész környéke, és amikor megvallották bűneiket, megkeresztelte őket a Jordán folyóban. Meggyújtottuk az első gyertyát, amely a mi hitünk szerint a hit gyertyája, de azt gondolom, hogy minden fehérvárinak is a hit gyertyája, hiszen hiszünk abban, hogy a világosság felé törekszünk, és a világosság felé indultunk el. Megnyitottunk egy kiállítást, amely a keresztút utáni 14 stációban a fény útját járja be, Jézus feltámadását, az örömöt és a megváltást mutatja be nekünk. És ezeknek a gondolatoknak a jegyében megyünk most az Új Szövetség maraton felolvasásáról, a püspökatyával, igazgatóval megkezdjük az evangélium felolvasását, ami ugyanazt az üzenetet hordozza, mint a mai gyertya és a mai kiállítás. Együtt, közösen mi fehérváriak reménykedünk abban, hogy béke lesz körülöttünk a világban, és újból békében élhetünk. A különleges lelki esemény 2012 óta vált hagyománnyá Székesfehérváron. Egyre többen gondolják úgy, hogy az ünnep meghittsége felemel, s ehhez hozzájárul a felolvasó est bensőséges hangulata is. Aki szolgára szokott módja szerint, sorsolással őt jelölték ki arra, hogy bemenjen az Úr templomába, és bemutassa a füstölő áldozatot. A nép egész sokasága pedig kint imádkozott, füstölő áldozat órájában. Ekkor megjelent neki az Úr angyala, és megállt a füstölő áldozati oltár mellett jobb felől. Zakariás, amikor ezt meglátta, megrettent és félelem szállta meg. Az advent mindig a legvárva vártabb időszaka az esztendőnek, amikor az emberek szíve tele van készülődéssel, tele van jó akarattal, jó szándékkal, és sokféle jó elhatározás születik meg bennünk. Úgy gondolom, így van ez most is. Fontosnak érzem, hogy ebben az időszakban nagyon komolyan törekedjünk arra, hogy amennyi jót tudunk tenni, annyit tegyünk, amennyi örömet tudunk szerezni, annyit szerezzünk, hogy próbáljunk meg igazán méltók lenni ahhoz a keresztény hagyományhoz, ahhoz a keresztény kultúrához, ami benne élünk, ami most is élő eleven valóság a mi társadalmunknak, és ezzel tudjuk a világot jobbá tenni, Krisztus szeretetével fölemelni. A kezdeményezést Szikora János álmodta meg és hívta életre, akinek meggyőződése, hogy egy nagyon fontos kérdést senki nem tanít meg nekünk, hogyan kell élni, és erre jobb választ nem kaphatunk, mint az evangéliumokból Jézus élete tanításai alapján. József pedig, amikor felébredt, álmából úgy cselekedett, ahogyan az Úr angyala parancsolta neki, magához vette feleségét, de nem érintette addig, amíg meg nem szült a fiát, akit Jézusnak nevezett el.
ma még egy különös útmutatást is kaptam, teljesen váratlanul, hiszen ma a gyertyagyújtást megelőzően sor került egy fantasztikus képzőművészeti kiállítás megnyitójára itt az elősarnokban. Via Lucis, a fény útja a kiállítás címe, vagyis az újjászületés, a feltámadásról szóló képek ezek, és tulajdonképpen mi más tartaná a lelket a világ poklában az emberben, mint a remény, a megújulás, a feltámadás, az újjászületés reménye. Tulajdonképpen ez a remény az, ami mindig ide vezeti, azt gondolom, az embereket, ide a színpadra, a könyv fölé, és ez az a remény, ami éltet minket, hogy túl azon, hogy ez az Új Szövetség maraton, idestóval most már 10 éves múltra tekinthet vissza, de ez a múlt, ez egyben egy sokkal reménytelibb jövőnek felé mutat. A Szentírás az Istennel való találkozásra készít fel minket. Hallgathatjuk azt a nagyon szép történetet, amivel Isten fia eljött először 2000 évvel ezelőtt közénk. Jézus ekkor így szólt Simonhoz: ne félj, ezentúl emberhalász leszel. Erre kimondták a hajókat a partra, és mindent otthagyva követték őt. Advent az eljövetel várás időszaka, és mi azt hangsúlyozzuk ilyenkor, lelkészek, hogy legyen érkezése Jézusnak a szívünkbe, hiszen hogyha Jézus ott van a szívünkben, akkor egész másképp élünk, mint saját természetünk szerint tennénk, és azt gondolom, hogy nem kell részleteznem, hogy mennyire szükség van most ebben az elsötétedő, háborús, válságos időkben erre, hogy Krisztusian éljünk. Szóval ezt kívánom, szeretettel legyen Jézusnak eljövetele a szívünkbe. Az egyedülálló programra évről évre egyre többen jelentkeznek felolvasónak, és egyre többen hallgatják a bibliai részleteket, így hangolódva együtt, közösen a kereszténység szent ünnepére. Ne csodálkozzál, hogy ezt mondtam neked, újonnan kell születnetek. A szél arra fújja, merre akar. Hallod zúgását, de nem tudod, honnan jön és hová megy. Így van mindenki, aki a lélektől született. Nikodémus megkérdezte tőle, hogyan történhet meg mindez? Jézus így válaszolt: te tanítója vagy Izraelnek, és ezt nem tudod? Az ígéret, amelyet az Ószövetségben számtalan helyen olvasunk az Isten országának eljöveteléről, az beteljesedett, amikor Jézus eljött ebbe a világba. Gyakran úgy gondolunk az adventre, mint várakozás időszakára, és arra kellene gondolnunk, hogy ez most már nem annyira várakozás, hanem jelenlét. Megérkezett Jézus, és hozzánk az igében érkezik meg, és ezért nagyszerű, hogy ilyenkor évről évre felolvassuk az Új Szövetséget, annak a bizonyosságát, hogy Jézus megérkezett, és amin keresztül ma is érkezik hozzánk az Úr. És itt van közöttünk, és ő az, aki formálja bennünk az Isten országát. Így kívánok mindenkinek áldott adventet, és magamnak is, hogy észrevegyem, fogadjam az hozzám érkező Krisztust. Felolvasások között a Herman László Zeneiskola növendékeinek muzsikája tette még inkább meghitté és különlegessé az eseményt. Dupla számmal megjelent a Vár folyóirat, a lapszámot P. Maklári Éva és Pálfalvi András mutatta be a Zsolt utcai közösségi házban. Jó hír, hogy a hagyományokhoz hűen az esztendő végén megjelent még karácsony előtt a Vár, a Vörösmarty Társaság irodalmi és közéleti folyóirata. Ezúttal az irodalom kedvelőket is sikerült a szerkesztőknek meglepni, hiszen az évad zárásaként egy dupla számmal gazdagodhattak. Az új lapszámot P. Maklári Éva és Pálfalvi András ajánlotta az olvasók figyelmébe.
Az országosan is ismert és elismert várban ezúttal is a kortárs magyar irodalom alkotói jelentkeztek műveikkel, itthonról és a határon túlról, emellett a 100 évvel ezelőtt született M. Tóth Istvánra is emlékeznek a festőművész különleges grafikáival. Ez most a második-harmadik számnak az összevont példánya. 27 szerző van benne, ebből 14 nő és 13 férfi. Amiből én arra következtetek, hogy a női fölény egyre nő, most már az irodalomban is, nem csak a politikában. Ami különlegessége még, hogy olyan rajzok jelennek meg benne, M. Tóth Istvánnak a rajzai, amelyek eddig soha sehol nem jelentek meg, most itt először, és ez nyilván nagyon szép a folyóirattól, mert ez egy emlékezés, hiszen 100 éve született, és ezzel egy kicsit a születésnapjára is tisztelgünk. És amit még kiemelnék, hogy februárban volt Péntek Imrének a 80. születésnapja, ami a Szent István teremben egy nagyon látványos rendezvény volt, és két olyan írás is található itt ebben a folyóiratban, amiben őt köszöntötték László Zsoltnak egy hát tulajdonképpen Péntek Imréhez szóló írása, és Bobori Zoltánnak egy verse. És azon kívül persze nagyon sok minden van benne. Líra, epika, dráma például, amit a pásztor Bertalan, dunaújvárosi tanár író adott le, és ami az Aranybulla évfordulójának a tiszteletére készült, és ő ezzel akkor meg is nyerte ezt a pályázatot. A folyóirat tematikája nem változott, az alapértékek, a versek, a szép próza, az esszék mellett azonban olyan írásoknak is helyet adnak, amelyek a fehérvári költők verseit mutatják be. Azt a feladatot kaptam, hogy az idei negyedik számról beszéljek. Ez egy szám csak, ez a négyes, nem összebont szám. Mégis 27 szerző van benne, úgyhogy igen bőséges anyag van benne. Azt hiszem, hogy úgy lehetne kezdeni, hogy van benne laudáció, van benne búcsúztató, és van benne emlékeztető blokk is. Ezek mindegyike nagyon fontos. Az előbb hallottam, hogy Péntek Imrének a laudációja van az elsőben. Itt Bakonyi István, aki az idén töltötte be a 70. évfordulóját, az ő köszöntő blokkja az egyik fontos súlypontja ennek a négyes kötetnek. A búcsúztató Kalász Mártonról szól, és egy nagyon érdekes átkötéssel emlékfenntartó, emlékerősítő, ez pedig Román Károly tanár úrról szól. És emellett természetesen megjelennek a vár rendszeres publikátorai, versírók, prózaírók, benne vannak határon túli íróbarátaink írásai is. Nagyon sok érdekes recenzió, kötetekről szóló tanulmányok vannak benne, nem kritikák, hanem inkább recenziók, és itt is van néhány fiatal, akik itt kaptak először publikációs lehetőséget, és ez fontos a számukra, de nem csak számukra, hanem a Vörös Marti Társaság számára is, és a vár számára is. A találkozón elhangzott a szerkesztőbizottság célja, hogy továbbra is bővítse a szerzők körét, teret adva a fiatal tehetséges lirikusoknak, illetve olyan határon túli alkotóknak, akik sokat tesznek az anyanyelvi kultúra megmaradásáért. Idén is a Szent István Művelődési Ház adott otthont a Betlehemi Szép Csillag kiállításnak. A Fehérvári Kézművesek Egyesületének hagyományos adventi tárlatán gyermekek és kézművesek mutatták be munkáikat. Advent első gyertyalángja legyen ma a béke, apró gyermekszívek szép reményű éke. Kun Magdolna soraival invitálták meg a Fehérvári Kézművesek Egyesülete hagyományos Betlehemi Szép Csillag pályázatának megnyitó ünnepségére mindazokat, akik hallgattak a hívó szóra és alkotásaikkal idén is hozzájárultak az adventi ünnepkör megható pillanatainak felidézésével a karácsony méltóságának megőrzéséhez. A kiállítás megnyitóján Spány Antal megyéspüspök köszöntötte a pályázat kézműveseit. Az advent annak az ideje, amikor az ember keresi az elmélyülésre lehetőséget, hiszen visszaemlékezünk egy régi történetre, az Úr jövetre, és ezt próbáljuk újra meg újra magunk életében aktualizálni, megélni.
próbálunk magunkban csöndet teremteni, próbálunk magunk körül rendet teremteni, valamit akarunk ajándékozni magunk körül, és valamit akarunk ajándékozni a világnak. Ezek a kézművesek már 20. éve rendezik meg ezt az adventi kiállítást, és ez nagy-nagy öröm a mi számunkra, hiszen ez mutatja, hogy az emberek lelkében ott él a vágy, hogy valami szépet hozzanak létre, ott él a vágy, hogy találkozzanak azzal az Istennel, aki mindig jön hozzánk, aki akar velünk találkozni, és akivel a találkozásban Pilinszky szerint egészen bizonyosak lehetünk. Én szívből kívánom, hogy akik itt valamit létrehoztak és kiállították, érezzék ennek örömét, de érezzük mi is annak az örömét, akik ezeket a kiállított tárgyakat megnézhetjük. Szenci Jánosné a pályázat életrehívója, a Fehérvári Kézművesek Egyesületének elnöke számára kiemelten fontos ez az ünnep, amely megerősítést ad a teljes esztendő közös munkájához. 20. éve rendezzük meg ezt a Betlehemi Szépcsillag pályázat és kiállítás, és azon gondolkodtam, hogy hát azok a gyerekek, akik 20 évvel ezelőtt pályáztak, azok ma már felnőttek. Úgyhogy én csak bízni tudok abba, hogy hát majd az ő gyerekeik is követik a szüleik példáját, és 20 év múlva ismét ennyi sok szép anyag fog itt összegyűlni a művelődési házban. 53 alkotás érkezett, a fele gyerekalkotás, fele felnőtt alkotás, vannak benne érdekességek is, gyerekeknek nagyon aranyos kis betlehemei, felnőtteknek pedig egész komoly munkái. Jakubek Tiborné a házigazda Szent István Művelődési Ház igazgatója az advent időszakának várakozása teljes szépségét emelte ki, és a szeretet, illetve a béke fontosságára hívta fel a figyelmet. A karácsony és az advent időszaka az év egyik legszebb ünnepe. Az adventi időszak igazából a várakozás időszakának nevezzük, de én úgy gondolom, sőt ma már meg vagyok róla győződve, hogy erre a várakozás időszakra igazából karácsonytól karácsonyig kell, hogy készüljünk. Ugyanis ez a rövid időszak nem minden tekintetben elegendő arra, hogy sok-sok szempontból felkészüljünk rá. A Fehérvári Kézművesek Egyesülete immár 20. alkalommal hirdeti meg ezt a pályázatot, lehetőséget adva arra, hogy az egyébként nagyon-nagyon magas szinten alkotó munkát végzők is, és a kifejezetten úgymond autodidakta, és tehát mondjuk azt, hogy a hétköznapi életben szeretettel és örömmel alkotó embereknek lehetőséget biztosítson arra, hogy az elkészült munkáikkal mutassák meg, hogy hogyan, miként készülődnek erre az év egyik legszebb ünnepére. Ez a kiállítás szerintem nagyon szépen megmutatja, hogy mind a kisiskoláskorú gyermekek, mind már az úgymond mesteri tudással bíró fehérvári kézművesek tagjai csodálatos kiállítást tudnak ide teremteni a Szent Korona Galériába, ezzel is segítve és támogatva azt a lelki feltöltődést erre az ünnepre, amelyre mindannyiunknak nagy szüksége van. Radeszky Jenőné a tárlat kurátora olyan szívből jövő munkákat ajánlott a figyelmünkbe, ami egy olyan jövőképet mutat, amelynek mentén bizonyosan emberhez méltó módon ünnepelhetünk a még oly felgyorsult világban is. Nagyon fontosnak éreztük ezt az időszakot. Az örömre való felkészülés, a várakozás izgalma, az ajándékkészítés, az, hogy egymást megajándékozzuk, készüljünk az örömre, ez mindig fontos volt számunkra. Mi népművelőként kezdtük el ezt a karácsony előtti adventi készülődés mozgalmat még a Szabadművelődés házába, kolléganőmmel, Varga Magdolnával együtt. Sokféle rendezvényünk volt, amit most nem akarnék felsorolni, de évről évre mindig bővítettük az ötletekkel, és amikor Budapesten útjára indították a betlehemi jászol országos szintű kiállítást, akkor elhatároztuk, hogy Fehérvárnak is kell egy ilyen. Eleinte a Műfházba, volt a Tiszti Klubba kiállítás, de minden évben meghirdettük, és hála Isten támogatókat is találtunk rá. Úgyhogy mostanra úgy gondolom, hogy nagyon szép eseménye lett az adventnek itt a városba, mert méltó a környezet, a Szent István Hitoktatói és Művelődési Ház. Püspök atya minden évben eljön és köszönti a vendégeket. Méltó a rendezés, igényes, szép. Tótné Albrecht Anikó kézműves társunknak az igyekezete teszi szépé a megrendezést és az elhelyezést, és hát végül is a téma a gyönyörű, mert ez a betlehemi esemény, ez örök, és mindig-mindig újrafogalmazható, és minden évben szép. A megnyitót követően Szenci Jánosné az Egyesület elnöke elismeréseket adott át a gyermek és felnőtt alkotóknak. Az adventi gyertyákban fellobbanó láng koldusra és királyra is mennyei fényt ad, így fejezi be versét Kun Magdolna, amely üzenet a mának is, karácsony üzenete.
kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, találkozunk a jövő évben 2023 első keddjén. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.